Az egész úgy kezdődött, ugye, hogy kislányom megszületett, terhes voltam, és nekem volt egy babaváró bulim, amit a barátnőim szerveztek nekem, és van egy nagyon kedves barátnőm, aki külföldön él, és Amerikából hozott nekem egy sárga kis frilles mokaszín, és azonnal bele szerettem. Addigra már így nagyjából kiismertem így a magyarországi babavilágot, tehát hogy itthon miket lehet kapni, milyen termékek vannak, milyen ruhák, stb. És ilyet nem lehetett. És jött az ötlet, hogy mi lenne, ha behoznánk. Aztán jött a második ötlet, hogy mi lenne, ha mi magunk varnánk meg ezt magyar bőrből, ugye magyar kezek által, ezt mindig elmondom, és létrejött a Pure Lava márka. Rengeteg új kollekció dobunk ki, azt se tudjuk, hogy milyen időközönként adjuk ki ezeket, mert annyi ötlet, annyi dolog jutott most eszünkbe. Mostani az egy esküvői kollekció lesz, ugye szezon van, és nagyon sokan, ahogy mi is tettük a babájukkal házasodnak, és nagyon sok baba van az esküvőkön, és rájuk is akartunk gondolni egy kicsit. Én 3 évig borászati iskolába jártam, borászati gimibe, tehát akkor nem gondoltam, hogy ilyen babacipőkből fogok megélni, babacipőket fogok tervezni. Én azt gondoltam akkor, hogy borász leszek, mert 14 évesen akartam lenni építészmérnök is, a matek miatt, akartam lenni vegyészmérnök is, tehát hogy ahogy minden, sok-sok gyereknek nehéz kérdés ez, hogy merre menjen tovább. Szerintem most megtaláltam. Én mindig egy ilyen, mondhatni, hiperaktív ember vagyok, voltam. Állandóan megyek, jövök, sose ülök itt, még amikor beindult a szülés, meg abban a pillanatban is pattogtam, takarítottam, tehát így folyamatosan mozgás vagyok. Szerintem ezt a kislányom is megszokta, mert folyamatosan vittem magammal mindenhova, tehát születése óta a mozgásban van velem. Megtaláltam így a harmóniát, hogy hogyan osztam be az időt, tehát hogy Szofira, Ferire, a háztartásra is, Susan is a vállalkozásra is, tehát ne hanyagoljam el így a családi életet. Szerintem jól csinálom, tehát így eddig minden oké, és nincs panaszt senkitől, hogy hiányolnak.